Tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket ismét itt a Hétfest, azaz itt az Aréna, a Szombathelyi Televízió heti rendszeressége jelentkező sportmagazinja, melynek mai műsorában két sportág játsza majd a főszerepet, ezek pedig a labdarúgás lesz, valamint a triatlon, emellett pedig majd az atlétikával is foglalkozunk műsorunk végén egy picit. A nyereményeink pedig, mint ahogy már az előző adásból bizonyára nagyon sokan tudják, egy háromfordulós játék során lesznek akkor majd kisorsolva. Gyorsan meg is mutatnám, hogy miről van szó. Még mindig van három autogramkártya. Király Gábor, Stíber Zoltán és Guzmics Rihár. Tudtam, hogy ki a három személy, csak nem tudtam, hogy melyik, úgyhogy azért mutatom gyorsan a kamerának. Tehát ezt a három autogramkártyát sorsoljuk majd ki a jövő heti adásunknak a végén. Természetesen mind a három sportoló személyesen írta alá ezeket az autogramkártyákat. Én azt hiszem, hogy a mai világban, így az Európa-bajnokság után, ezeknek a kártyáknak nagyon-nagyon komoly eszmei értékük van. Csak a példa kedvéért, nem is olyan régen, Nyíregyházáról kaptunk például e-mailt, szerették volna megvásárolni a Király Gábort általa aláírt kártyát, természetesen a kártyák nem eladók. Ehhez csak nem kell semmi más tenni, mint hogy valaki meg akarja szerezni, mint azt, hogy küldjön nekünk egy SMS-t. A már jól ismert számra az a 0620-2020-800-asra várjuk véleményüket, vagy kérdéseiket, tehát a nyeremény három autogram kártya. És hogyha már a labdarúgásról beszéltem a műsorunk elején, többek között egy remek stadion is lesz majd a Rohonczi úti sportkomplexumban, amely hamarosan, egészen pontosan jővő nyár végére elkészül majd. Gőzerővel folyik az építkezés, természetesen mi is kilátogattunk a Rohonczi útra, egészen pontosan Vizi László kollégánk, és készített pár felvételt, ezeket prezentáljuk most önöknek. Gőzerővel folynak az építési munkálatok a haladás a Rohonczi úti sporttelepén. A kivitelező cég munkatársai eddig már több mint három olimpiai versenyszoda térfogatának megfelelő betont dolgoztak be az épülő sportkomplexumba. Az előzetes tervek szerint haladó bontásban és építésben eddig 120 szakember vett részt. Ez a létszám a beruházás végére 2500-ra, esetleg 3000-re is felmehet. A munkagépek szinte folyamatosan dolgoznak, jelenleg már állnak a leendő sportcsarnok tartó pillérei. Javában tart a vasbeton szerkezet szerelése, a lépcsőházak, liftaknák kialakítása. Emellett pedig már kezd kirajzolódni az új stadion is. Körvonalazódik a pálya és a lelátórendszer. A teljes beruházás értéke több mint 15 milliárd forint lesz, melyet teljes egészében az állam biztosít. A tervek szerint jövő nyár végére el is készül a haladás új sportkomplexuma.
Kedves nézőink, gyorsan elmondanám, tehát még egyszer 0620-2020-800-asra várjuk az SMS-eket. Minden egyes SMS egy lehetőség arra, hogy megnyerjék ezt a három autógramkártyát. A folytatásban pedig továbbra is labdarúgással foglalkozunk, majd már csak azért is, mert a tegnapi napon véget ért a labdarúgó Európa-bajnokság. Franciaországban, Portugália végzett az első helyen, nyugodtan mondhatjuk, azt hiszem, hogy óriási meglepetésre. Nem tudom, hogy ezt a kedves vendégünk, mégpedig Víg Gábor cégvezető, vendéglátóipari cégvezető. Szia Gábor, jó estét kívánok! Te is ezt úgy gondolod-e, hogy óriási meglepetésre nyertek a portugálok, vagy te az esélyesek közé soroltad mondjuk őket az Európa-bajnokság előtt is? Hát én sem soroltam, mint azt hiszem nagyon sokan, tehát szerintem azért nem tartoztak az esélyesek közé. A mai médiumok azt harsogták világgá, hogy minden idők talán egyik leggyengébb Európa-bajnoki döntőjét láthattuk. Gondolom, te is azért este ott ültél a televízió képernyő előtt. Hogyan tetszett a mérkőzés? Hát nekem sem tetszett. Nekem sem tetszett sajnos. Hát egyrészt nyilván egy Cristiano Ronaldónak azért a kiesése nyilván meghatározta ennek a mérkőzésnek a képét. Meg hát azért a tét is nagy volt, úgyhogy nekem sem tetszett. Azért a magyar válogatott szempontjából szerintem ez nagyon-nagyon pozitív dolog, hogy ennek a portugál válogatottnak mi ugye 3 gólt rúgtunk, 3-3-at játszottunk velük, és igazából majdnem megvertük őket, ugye már volt még egy kapufánk is a 3-3-as döntetlent követően. Ez azért a mi respektünket mindenképpen emelheti. Hát gondolom, nem csak ezt, hanem az egész EB-n, ami történt. Én úgy gondolom, hogy ez még nem is tudjuk pontosan, ez nem csak a labdarúgás szempontjából, az ország szempontjából. Én szerintem nagyon sok előnyt fog ez jelenteni, amit még nyilván nem hogy forintosítani, meg nem tudjuk pontosan, de én szerintem ez a szereplés, ez nem csak labdarúgás volt, hanem nyilván ez a magyar nemzetnek, meg Magyarországnak a sikere. Egy kis ördög munkálkodott bennem, amikor arra gondoltam, hogy téged hívlak meg, és ugye az tény, hogy játszottál ugye a Haladásnak az NB1-es labdarúgó csapatában is régebben, de emellett nyugodtan mondhatjuk azt, hogy gazdasági szakemberként, akár más szemüvegen keresztül is nézhettette az Európa-bajnokság történteit, mondjuk mint vendéglátós. De hogyan tapasztaltad Szombathelyen, hogy mennyire mozgatta meg az embereket ez az EB, és hát mennyire hozta össze az embereket? Mert azt hiszem, hogy Isten igazából ez a hozadéka az, ami mi számunkra nagyon-nagyon fontos. Ez biztos. Tehát nyilván azért nagyon azt lehet látni, hogy amikor nem játszott a magyar válogatott, akkor azért ide EB nyilván azok, akik szeretik a futballt, azok nézték. Óriási különbség volt azok között, akik csak a futballt nézték, illetve akik a magyar válogatottat nézték, tehát nagyságrendekkel sokkal több ember volt én azt gondolom, a vendéglátóhelyeken is, az utcákon is, Szombathelyen is nyilván, amikor a magyar válogatott játszott. Ebből én azt a következtetést vonom le hasonlóan hozzád, hogy azért ez a labdarúgó bajnokság, ennek a magyar csapatnak a szereplése, ez túlmutatott a labdarúgáson. Itt valami egész más is történt az országban. Én azt hiszem, erre az egész másra mindenképpen érdemes időt szánnunk, már csak azért is, mert ugye 44 évet vártunk arra, hogy ismét kijussunk egy kontinens tornára. Nem tudom, hány évet vártunk, de nagyon sokat arra, hogy a magyar emberek ennyire egy irányba menjenek, ennyire egyszerre dobbanjon a szívük, hogy ilyen romantikusan fogalmazzak. Így van. Ezt én, nyilván nem csak én, tehát nyilván akik ott voltak, nyilván akik dolgoztak is, meg vendéglátóhelyen nézték a meccseket, ezt meg tudjuk erősíteni, hogy valami sokkal több történt, mint egy sima labdarúgó mérkőzés. Hogyha labdarúgóként nézed a dolgokat, nagyon-nagyon régen nem volt arra példa, hogy a gyerekek, felnőttek is, nyugodtan mondhatom, magyar válogatott mezekben járkáljanak, amelyeknek a mezeknek a hátulján mondjuk Guzmics, Tiber, vagy éppenséggel király neve díszeleges, nem. Messi, Ronaldo, vagy éppen Lewandowski. Így van, tényleg ezt mondom. Tehát én még azt gondolom, hogy nyilván értékelni is kell, tehát én magam sem tudom, hogy... Tehát én egy óriási változást látok, tehát nem hiszem, hogy bármikor ezelőtt azért egy pár sporteseményt láttunk, hogy ilyesmi történt volna. Nyilván ez egy érdekes része, hogy maga a futball az úgy nézett ki, és egyébként ez nem csak talán Magyarországra jellemző, hanem ha megnéztük a stadionokat az adott országnak, ugye mint Svédország mindenki sárgába volt, tehát mint hogyha minden nemzet a nemzet fiait egy kicsit ugye magáinak érezte, és ugye nyilván ebben a globalizálódó világban, meg ebben az Európai Unióban érdekes volt, hogy itt azért mindenki saját nemzetének, saját csapataként, kvázi mint a gladiátorokként úgy, akik a játékosok, mint a gladiátorok lették volna, úgy szurkolt a saját gladiátoraiért. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes
történet volt, én azt gondolom. Ha már a stadionokat említetted, én azt hiszem, hogy abból a szempontból is nagyon fontos esemény volt ez az EB számunkra, hogy azért nagyon sok mindent bizonyított. Így van. Nem tudom, hogy ebben a kérdésben, hogyha a harmadik szerepkörben is megkérdezlek, mint ugye politizáló embert, akkor igen, ezt hogyan gondolod? Tény, tehát maga az országban történt egy olyan döntés, nyilván a jobboldali kormány részéről, hogy egy nagyon erős stadion rekonstrukciós program készül, amiben 100 milliárdos nagyságrendű források kerültek stadion építésre, amiért nyilván nagyon-nagyon sok kritika érte a kormányt is. Sok helyen, irodákban, vendéglátóegységen folyt erről a vita, hogy szabad-e, nem szabad-e, hova kéne ezt a forrást költeni. Nyilván ez az EB nem csak maga a magyar csapat szereplése, hanem azért Franciaországban azok a stadionok is rendben voltak, sőt hallatszott, hogy ahol csak 40 ezer stadionban kellett játszani, akkor óriási probléma volt, hogy ugye nem fértek be a szurkolók. Én úgy gondolom, hogy mindenféle tényleg pártpolitikai szempontot félretéve ezt el kell ismerni, erre a stadion rekonstrukció szükség van, ez egy jó döntés volt, erre halad a világ, az emberek szeretnek, mint látjuk, szeretnek labdarúgó mérkőzésre járni. Azt, hogy most Magyarországon ugye zajlik most a médiában az a kérdés, hogy akkor érve, azt hiszem a Dárdai úr kezdte el ezt, hogy akkor érve ez az egész valamit, ha újra a magyar stadionok is tele lesznek. Biztos, hogy többen lesznek, mint eddig. Nyilván ahhoz nem csak egyszer kell kiugróan jó szerepelni, hanem ugye elindul a selejtező, tehát nyilván a teljesítménnyel ezt kvázi a játékosoknak is igazolni kell, hogy erre szükség van, de én úgy hiszem, ez ma már nem megkérdezhető, hogy ezekre a stadionok szükség van, mint a Rohan Szűtő stadionra is. Ami ugye nem is csak stadion lesz, hanem sportkomplexum, és én azt hiszem, hogyha mondjuk most Rióban is a magyar csapat olyan eredményesen szerepelne, mint a labdarúgóink, akkor megint csak bizonyíték lenne arra, hogy érdemes sportkomplexumokat építeni, mert onnan kerülhetnek ki a jövő bajnokai. Hát szerintem maga a sportkomplexumnak, tehát az, hogy van itt egy multifunkciós tarnok, ez egy szerintem már vele járója. Tehát ha megnézzük, ma már azért ezek a stadionok nem csak önállóan állnak, mindenhol azokhoz, hogy felkészülések zajlanak, nem csak labdarúgás van, tehát nyilván egyéb sportágok is vannak. Ez elengedhetetlen. Sajnos ez nyilván, mivel sok stadiont építünk, sok csarnok épül, talán még Szombathelyen nem is csak ez van, esetleg lesz más, akár égcsarnok, akár egyéb fejlesztések vannak, ami én azt gondolom minden ilyen, független attól, hogy ez így izgalmas kérdés, hogy majd ezeknek a stadionokat mennyiből lehet fenntartani, milyen lesz a fenntartási költsége, mennyi megújuló energiát tartalmaz. Ezek ugye a következő lépés, de jelen állapotában én azt gondolom, hogy ezek ugyanúgy elengedhetetlenek, mint maga egy stadion építés. Én úgy gondolom, hogy nem csak a stadion program nyert létjogosultságot ezzel az eredménnyel, hanem az a program, ami mondjuk az utánpótlás képző bázisokat is megújítja, mert akár is nézzük, egy Nagy Ádám, egy Kleinheiser, vagy Kleinheiser, vagy nem tudom is, hogy pontosan hogyan kell mondani, ezt rajta kívül bizonyára elég kevesen tudják, mert a lényeg az, hogy ez a két fiatalember olyan teljesítménnyel rukkolt ki, hogy a nemzetközi futballvilág is felfigyelt rájuk, és ők ebből az utánpótlás rendszerből kerültek ki, nem is olyan régen. Így van, habár én azt gondolom, egy nagyon érdekes elmélet zajlott, hogy tulajdonképpen mi történt a magyar válogatott, a nyilván játékosok nélkül nincs magyar válogatott. Ugye itt azt próbáltuk elemezni, hogy a német edző trió vagy a német vezetés mit tett hozzá, hát nagy valószínűséggel a magyar mentalitáshoz tett egy kis német mentalitást is. Lehet, hogy ez az érdekes egyveleg hozta ezt az eredményt. Talán azt hiszem most valamelyik nap olvastam, hogy aki Barcelonában játszik, a Kajti Mátyás vagy valami, tehát ő nyilatkozta, hogy ez a 12 éves korig mennyire fontos, tehát ő ott látja a spanyolországi képzést. Pont közben aztán az MLS-ben is olvastam, pont ez még a 12-ig nem vagyunk rendben, tehát már 8 és 12 éves kortól nagyon fontos, hogy akkor tulajdonképpen nagyon komoly szakmai képtek. Sajnos el kell kezdeni focizni 7 évesen, nincs mese.
Viszont ugye, akár is nézzük, hogyha már a focistáknál maradunk, akár Stibert nézzük, akár Guzmicsot nézzük, jóval kelendőbb lett mind a két futballista, tehát az idősebb játékosok is nyertek. Én azt hiszem, hogy Király Gabi már nem fog eligazolni a Szombathely Szvitelszki adásból, ahogy Gerozoli sem a Ferencvárosból, de én azt hiszem, hogy az egész magyar labdarúgás, az egész magyar nép sokat nyert ezzel az Európa-bajnoksággal. Az biztos. Csak megerősíteni tudom. Úgy akkor a végszót most én mondtam, ennek ennyire. Nagyon szépen köszönöm, hogy befogadtál hozzánk a stúdióba. Kedves nézőink, mi pedig akkor most sportágat váltunk, triatlonnal folytatjuk. A hétvégén lesz a Vasi Vasember, egy sajtótájékoztatón ismertették a részleteket. Olimpiai távot úsznak, kerékpároznak és futnak a hétvégi Vasi Vasember triatlon verseny résztvevői Szombathelyen. A július 16-i rangos esemény részleteit múlt héten ismertették a sajtó előtt. Az idei már a 32. hivatalos megmérettetés, de a népszerűsége nem csökken, sőt, minden eddiginél több, összesen 500 nevezés érkezett a megadott határidőig. A szervezők szerint a sikertitka többek között a gyönyörű földrajzi környezet. A versenyzők a csónakázótóban úsznak, utána a Pinkavölgyi településeket érintő útvonalon kerékpároznak, majd visszatérve a tó környékén, a múzeumfalu területén keresztül futják le a megadott távot. A mezőnyben láthatják majd a szombathelyiek a város sportért felelős alpolgármesterét is, aki nem először készül a részvételre. Elsősorban magamnak is be akarom bizonyítani, hogy miután 1984-ben az első Vasi Vasemberen indultam, aztán még utána egy páron, most így, a 3 évtized után is még képes vagyok, és meg tudom ezt csinálni. És amit említett, igen, nyilván ez is benne van, a példamutatás is, elsősorban persze a fiataloknak, hogy folyamatosan sportoljanak, edzék testüket, és keressék a kihívásokat. A városvezetés szerint az esemény jelentősége túlmutat a versenyen. Nagyon fontos, hogy az első magyarországi triatlon versenyt Szombathelyek rendezték, majd ezt követően itt alakult meg a Magyar Triatlon Szövetség. Ez egy olyan hagyomány és egy olyan tőke, amivel a városnak élnie kell. A versenyzők kétharmada más városokból, sőt más országból érkezik Szombathelyre. Akkor, amikor arról beszélünk, hogy Szombathely turizmusát hogyan lehet fejleszteni, akkor úgy gondolom, hogy a rendezvény turizmus, a konferencia turizmus, vagy a sportturizmus, az ebben nagyon előkelő helyen áll. A város nem csak a versenyre lehet méltán büszke, hanem azokra a résztvevőkre is, akik eddig minden esztendőben helyt álltak. A triatlon verseny, a Vasi Vasember verseny az úszásból, kerékpározásból, illetve futásból áll. Itt 1400 métert úsznak a tóban, utána 40 kilométert kerékpároznak, és 10 kilométert pedig a tó körül futnak a versenyzők, és így jön ki a sportteljesítmény. Nagyon fontos dolog ez, hiszen ilyenkor Vas megyére, Szombathelyre figyel az egész ország, sőt a triatlon világa egyébként. Profi versenyzők is vannak, meg hát amatőrök is. Van három versenyzőnk, Kapolcsi Imre, dr. Bálint Mihály és Garami Árpád, aki munkatársam, akik minden alkalommal itt voltak és teljesítették a távot, úgyhogy nekik külön gratulálok. Kapolcsi Imre 31+1-szeres vasember tapasztalatairól, a szélsőséges időjárási körülményekről és a kitartásról vallott elveiről beszélt a sajtótájékoztatón, ahol az is kiderült, hogy a legidősebb résztvevő 1943-as születésű, a legfiatalabb pedig alig 12 esztendős. A szervezők a kijelölt útvonal mentén várják a lelkes szurkolókat, az autósoktól pedig türelmet kérnek, hiszen a kenderesi utat a verseny napján lezárják. Kedves nézőink, a folytatásban is a Vasi Vasemberről lesz majd szó, ugyanis itt köszöntetek a főszereplők közül kettőt, mégpedig Jelcs András versenyigazgatót, valamint Kapolcsi Imre versenyzőt. Sziasztok, jó estét kívánok! Kezdjük akkor Imre veled, már csak azért is, mert számomra polgármester úr által elmondott adat, hogy 31+1, az olyan fura, mert 13+1-et azt tudom, hogy mi, ugye a totóban, de a 31+1 az hogyan jött ki? Hát az úgy jött ki, hogy ugye 1984-ben rendezték meg először Vasi Vasember versenyt, és 1999-ig mindig megrendezése került. 2000-ben valami miatt a város nem tudta megrendezni, és a Garami Árpi
barátunk úgy döntött, hogy ő pedig megrendezi. Meghirdette, jelentkezett is 30-40 fő. Azon a szombati napon nagyon rossz idő volt, a tófürdőbe volt még az utás, a régi tófürdőbe. 14 fok körül volt a vízhőmérséklet, esett az eső, kint nagyon hideg volt, fújt a szél, heten jöttünk össze, egymásra néztünk a vízparton, hogy mi legyen, ha valamelyikünk azt mondja, hogy most pedig nem kellene elindulni, akkor biztos nem indulunk el, elindultunk, megcsináltunk, ezért mondjuk mi azt, hogy ez a plusz egyedik. Tehát mi 1984 óta folyamatosan megcsináltuk. 31 hivatalos plusz egy maszek. Akkor nyugodtan mondhatjuk. Nosztalgia, kaptunk egy oklevelet, ami azzal jó, hogy nosztalgia fiatal. Jó, most akkor tehát a 33. 32 plusz egyedik. Lényeg, hogy most akkor a hétvégén verseny, melyik a leglényegesebb tudnivalók, hány nevező van eddig, és hát lényegében van-e bármiféle fajta változás a terep és a pálya között? Hát most már ugye a 32-szer hivatalosan megint rekordot döntöttünk nevezőkben, hála Istennek. Ez azt jelenti, hogy pontosan 500 versenyzőnk van. Ez váltó csapatokkal együtt jön ki ez a szám, tehát nagyjából 470 körüli az egyéni indulók száma, és a váltó csapatokkal együtt jön ki az 500 fős kerek létszám. Ez még éppen elég ahhoz, hogy a depónkba beférjünk, hogy a tófürdő parkolójában vannak a kerékpárok ilyenkor elhelyezve, úgyhogy idén a helyszínben nincs változás, marad a szokásos csónakázótós 1500 méteres úszás, 40 kilométeres kerékpárkör, ezen a Nalda sétorony útvonalon, illetve 10 kilométer futás a csónakázótó körül, egy kis múzeumfaluval megspékelve, és hát ugye a versenyközpontunk, ahogy mindig is, a jégpályával szembe lévő parkolóban lesz. Ahogy polgármester említette, megint csak ráhivatkozok, ugye hárman vagytok, akik az összes eddigi versenyt teljesítettétek. Hát mi kell ehhez, mert gondolom egyrészt kell fizikum, ami óhatatlanul szükséges, a másik pedig a mentális felkészülés, mert szerintem egy ilyen hosszú verseny teljesítéséhez abban is toppon kell lenni. Van egy valami dolog, amit én első helyre tennék, ez szerencse kell, hogy valamennyit meg tudjuk csinálni, mert ha valami sérülés, betegség közben jön, akkor valószínűleg hogy nem tudjuk. Szerencse az első, a másik percet kell készülni, és mentálisan meg hát ott kell lenni, de nekünk ez azért most már könnyű. Mert mi addig egyet többször csináltuk, mint kellett volna, tehát... Jó, én szerencsésen akadtam, úgyhogy akkor most már lehet, hogy elindulok, de a másik kettő kicsit még egyszerűs lenne, viszont ugye azt már tudjuk, ez 500-as rajtszámmal Kocka Tibor alpolgármester úr indul. Én azt hiszem, hogy a verseny mindenképpen egy nívós verseny lesz, már csak azért is, mert ha jótam, ez országos bajnokság is. Idén nem. Idén nem? Nem, sajnos nem, mert ugye igazából ezt a versenyt ugye múlt hétre írtuk ki először, tehát a július 9-i időpont, azonban a Szent Márton rendezvény miatt nem tudtuk ezt biztonságosan megrendezni, és mivel ezen a hétvégén van a Balassagyarmaton egy OB, ezért a Triatlon Szövetség szabályzata szerint nem lehet két OB egy napon, ezért nem vagyunk mi most amatőr OB, ennek ellenére vagyunk 500-an, tehát hogyha amatőr OB lett volna, akkor lehet, hogy most már problémákba ütköznénk ugye a nevezők számát tekintve, de természetesen jövőre ismét szeretnénk, hogy amatőr országos bajnokság legyen. Igazából nem magának a versenynek a fontos, hiszen a versenyzők így is jönnek, hanem maguknak a résztvevőknek fontos. Mi abban a versenyben annyira vonzó, hogy 32 plusz egyedik alkalommal is rajthoz állsz. Maga a megmérettetés, ami fontos, a társasága fontos, ami körülvesz, mert gondolom itt te már szinte mindenkit, sőt lehet, hogy mindenkit ismersz, vagy pedig az a táj, ahol ez a verseny folyik. Vagy mind a három. Azt hiszem mindegyik, tehát amit elmondtál mindegyik. A megmérettetés talán azért fontos, nem másokkal szemben, saját magunkkal szemben, tehát hogy tavaly hogy csináltam, tavaly előtt idén hogy fog sikerülni. A táj az gyönyörű, tehát az, amikor Pornóapátiba lekanyarodunk a Pinka völgybe, ugye ott látszik a Vashegy, látnak a kőszegi hegyek, gyönyörű vidék. Ha a szél szembe fúj, akkor azért el vagyunk foglalva azzal. Összességében ez egy nagyon jó verseny. Mit kell tudnunk az egyéb kiegészítő dolgokról, ami mondjuk a szombathelyeket érint, ugye meg gondolom biztak abban, hogy nagyon sokan szurkolnak majd a versenyútvonalán. Mit kell tudni mondjuk a lezárásokról, azokról a forgalomkorlátozásokról, ami mondjuk az autósokat érinti? Igen, ugye Émi említette a szerencsefaktort, mi ezt próbáljuk kizárni,
Tehát nagyjából 200 ember fogja majd biztosítani ezt a versenyt, ebbe beleértem azokat a községben lévő segítőket, akik az útra kiállnak és ugye figyelnek arra, hogy nehogy valami autó keresztezze a kerékpár útvonalat. Ezúton is köszönöm meg nekik, mert ők mindenféle ellenszolgáltatás nélkül segítenek nekünk. Ugye minden egyes kereszteződésben a kerékpár útvonalon áll egy emberünk, aki figyel majd erre a baleset veszélyre. És ami teljes lezárás lesz, az a Kenderesi út, tehát a Tófüldő csónakázató utcája, az reggel 6-tól este 6-ig autóval nem megközelíthető, kivéve ugye ott a vendéglő részt, oda részlegesen be lesznek engedve természetesen az autók. A Bartók Béla körúton annyi forgalomkorlátozásra kell számítani, hogy van egy kanyarodás föl a Nárai utcára, a külső Nárai útra, ott abban a kereszteződésben lehetnek szintén megállítások, ahol a rendőr meg fogja állítani néha a forgalmat, hogyha egy nagyobb boly érkezik majd kerékpárral, valamint a Gagarin út és a Jókai utca kereszteződése még, ami egy kicsit veszélyes ebből a szempontból. Illetve hát Szombathelyen még a visszafele úton, a dolgozók útján, ott van két körforgalom, ahol még lesz rendőri biztosításunk, valamint Nardán is fog állni rendőr és Pornóapátiban. A többi helyen segítőink ügyelik majd a rendet. Hogyha minden igaz, akkor ugye egy picit csökken majd a hőmérséklet, a meteorológiai előrejelzések szerint nem lesz az a 31 néhány fok, mint ami ma volt. Mennyire befolyásolja a versenyen a teljesítményeteket az, hogy éppenséggel milyenek az időjárási körülmények, mert gondolom azért neked sem mindegy, hogy mondjuk 11 néhány fokos vízben kell úsznod, vagy 20 fok körüli vízben, 35 fokban futsz és kerékpározol, vagy mondjuk csak 26-ban. Hát a víz egyáltalán mindegy, mert én nem vagyok egy úszó, ezt tudják, nem? Tehát nekem, ha víz meleg, az jó. Én a meleget szeretem egyébként, tehát nekem futásnál is jó az, hogyha meleg van. Van, akinek a hűvösebb jó, ez teljesen egyéni. Azért, hogyha ilyen 24 fok körüli hőmérséklet lesz kint, az azért teszem mindenkinek jó. Egyébként most is, tehát a régi módszer szerint tömegrajt, ami nagyon-nagyon-nagyon látványos, ugye az úszás az első szám, gondolom az lesz majd leginkább az, ami a nézőket vonza, mert ez tényleg az, hogy nem tudom, polgármester úr fogja idén is elindítani, mert gondolom az a pisztolylövéses indítás, ez tényleg nagyon-nagyon odavág. Így van, kettő is lesz belőle, 11 órakor indul majd a férfi mezőny. Nyilván ez a nagyobb része a versenyzőknek, tehát az 500-ból nagyjából 350 versenyző fog 11 órakor elindulni, és 11 óra 30-kor indulnak a hölgyek, és abban még nincs döntés a versenybíróság részéről, hogy a váltók a hölgyekkel együtt indulnak, vagy pedig a férfi váltó tagok, akik úsznak a férfiakkal, a hölgy váltó tagok pedig a hölgyekkel. Én szerintem, hogy sokan vagyunk, a hölgyekkel fognak elindulni a váltók is, tehát 11 órakor és 11 óra 30-kor is eldöldül majd a rajtpisztoly polgármester úr kezébe. Én örülök, Emil, hogy te bejöttél, csak azért is, mert nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy mit kell tenni ahhoz, hogy az ember szerencse mellett mondjuk 30 évig ilyen szinten toppon legyen. Tehát mi az, ami mondjuk az étkezésben oda kell figyelni, mondhat, hogy nagyon fontos az, hogy az ember jó sört megigyon, nem tudom, kell az a sikerhez, de mi az, amire oda kell figyelni? Tehát mennyit edzel hetente, hányszor jársz el futni, biciklizni, úszni, és hát tényleg mi a kajálásban az, ami lényeges? Mondhatnám, hogy szakmai titkok, de nem mondok ilyet, mert amatőrök nincs. Igen. Hát edzeni azt kell, én egész évben edzek. Télen futok, amennyi időm van. Tehát most én úgy gondolom, hogy olyan heti 3-4 alkalommal valaki edz, az elég. Járunk télen tornatermi edzésre, ez egy másfél óra hetente, nagyon jó. Úszni azt hát ki hogyan. Nekem többet kell, mert én gyenge úszó vagyok, tehát meg kell most már tanulnom végre úszni is. A kerékpározás pedig hát ugye tavasztól, amikor kint jó idő van. Aztán van, aki többet edz, annak jobban megy, van, aki kevesebbet, annak kevésbé megy. Étkezés? Étkezésre én nem nagyon szoktam étkezés odafigyelni. Én úgy gondolom, hogy ez a táv még nem az, ami amatőr szinten, nem az a táv, aminél az étkezésnél oda kell figyelni. Egy maratonfutásnál oda kell figyelni, de ennél talán annyira nem. Nem szoktam odafigyelni. És mégis meg. Amit szeretek, azt szoktam menni. Jó. Hány kategória lesz, és hát mi lesz a díjazás érmet, oklevelet, mit kapnak majd a helyezettek? Igen, 14 kategóriánk van, egészen a 18 éves korosztálytól a 85 pluszig fogunk díjazni mindenkit. Az első három helyezett természetesen érmet kap. Díjazzuk külön a leggyorsabb úszókat, a leggyorsabb futókat, illetve a leggyorsabb kerékpározókat, és hirdetünk majd abszolút versenyt, vagy abszolút győztest is, ugye, aki a férfiaknál, nőknél az abszolút leggyorsabb volt. Ugye azt tudni kell, hogy 18 év alatt egyéniben nem lehet indulni, hát azért mondtam, hogy 18 éves kortól díjazunk, váltóban azért lesz 12 éves versenyzők is,
illetve van 43-as születésünk, ő a legidősebb versenyző. Ő 73 éves, ugye? Így van. Jó. Imre, neked az utolsó kérdés nem is lehet más, mint az, hogy milyen céllal indulsz el most. Önmagaddal, az időeredménnyel akarsz megküzdeni, vagy az ellenfelekkel mi a cél? Hát nekem az elsődleges cél, hogy végigcsináljam. Én azt szeretném, hogy mindenki végigcsinálna, mert ez egy jó érzés. Nekünk hármunknak mindenképp az, hogy végigcsináljuk. Van egy elképzelésem az időeredményről, valamivel legyen jobb, mint tavaly. Ez már nem baj. Egyébként nem nincsenek olyan céljaim, hogy tehát ellenfeleket mindenképpen le. Hát a részétre fontos, nem? Így van, pontosan. Kubertán Bála megmondta annak idején. Én köszönöm szépen, hogy befáltatok a stúdióba, és egy jó versenyt kívánok nektek hétvégére, jó időjárással. Kedves nézőink, pedig a műsorunk végén atlétika szerepel az étlapon, már csak azért is, mert Európa-bajnokság volt a hétvégén a sportákban. Igaz, hogy a tervezett három helyet csak egy szombathelyi atléta lépett dobókörbe. Nem vett részt az Amsterdamban megrendezett atlétikai Európa-bajnokságon a dobóesek két élversenyzője. Pars Krisztián és Gyurács Réka is sérülés miatt hagyta ki a viadalt. Előbbi Tatán, míg utóbbi a sugárúton edzett a kontinens vetélkedő időpontjában. Így a szombathelyi klub csupán egy sportolóval képviseltette magát az erőfelmérőn. Sajnos komoly sérülések értek minket az elmúlt időszakban. Krisztiánnak a visszatérése sem úgy alakult, ahogy elterveztük, és emiatt úgy döntöttük, hogy az Európa-bajnokságon nem veszünk részt, illetve csak Ákos fog majd részt venni. Krisztián jelen pillanatban Tatán készül, ezt a bő egy hetet, ami az Európa-bajnokság miatt kimarad volna a felkészülésből, így jobban el lehet tölteni. Napi két edzéssel készül, hát próbálja ezeket az elmaradásait behozni. Kiváló körülmények között tud lenni ebben az időszakban. Nagy Péter súlyemelővel, Gyurkovics Ferivel az erősítő edzéseket kiválóan el tudja végezni, és bízok benne, hogy minél hamarabb újra ugyanabban az erőállapotban lesz, mint a műtét előtt. Gyurács Rékával kapcsolatban sajnos szintén a lemondás mellett kellett döntenünk, hiszen körülbelül 10 nappal a világverseny előtt a hasfala részlegesen beszakadt. Hát akár indulhatott is volna, mert olyan eredményt még talán így is tud, mint amivel most döntőbe kerültek, illetve hát annyit dobott még egy sérülten is, de nem akartuk kockáztatni, hogy tovább sérüljön, mert akkor sokkal hosszabbig tartana a rehabilitációja. Hudi Ákos mikor lé dobókörbe, és mit vársz tőle, milyen eredményre lett képes? Ákos most nagyon jó formában ment ki, idei legjobb edzés eredményét produkálta, ami a verseny előtti dobást illeti. Hát bízok benne, hogy itt a selejtezőből tudja majd az idei legjobbját hozni, és akkor az a döntőhez közelített, ami vasárnap lesz majd a döntő. Hudi Ákos végül is már nem volt érdekelt a vasárnapi döntőben, ugyanis a pénteki selejtezőben csupán 70 méter 37 centimétert teljesített, amivel a 21. helyen végzett. Gyurács Réka viszont sérülés előtti formájában valószínűleg döntőbe került volna, így nem egyszerű feldolgoznia a történteket. Feldolgozni még nem mondom azt, hogy feldolgoztam, hiszen ugye tegnap volt a selejtező csoporthoz, bánatosan néztem, figyeltem az internetről, de hát muszáj tovább lépni, tehát ez is olyan, mint mondjuk tavaly az Európa-bajnokság után, ami nem sikerült, teljesen hátat kell ennek fordítani, és akkor koncentrálni a következő megmérettetésekre, meg arra, hogy felépüljek. Meg ugye még a 71 méter azért itt van a kalapban, ami az olimpiai kvalifikáció szint. OB-n esetleg még lesz esély. Mennyi realitása van annak, hogy a sérülésből majd gondolom valahogy ki kell kerülni, így megdobja ezt a szintet? Hát a szintre, hogy a szintet teljesítsen, már nagyon kevés esély, szinte nulla esély van, hiszen ezt július 11-ig lehet dobni, az OB meg utána van, és július 11-ig szerintem még nem leszek képes arra, hogy akkor átdobjak négyessel, de rajta vagyunk az ügyön, bár nem hinném, hogy el tudok indulni az itthoni versenyen. De hát ugye még helyezéssel feltölthetik a mezőn, tehát hogyha nem dobnak 32-en 71 fölött, akkor feltöltik a világranglista alapján, meg lehet, hogy visszamondják páran az olimpiát, ugye még ebben bizakodunk. Utolsó esély szlogennel hétfőn este kalapácsvető és diszkoszvető versenyt rendeznek a Sugárhídú Sportcentrumban. Ezen még bárki megdobhatja az olimpiai kvalifikációs szintet. Gyurács Réka azonban sérülése miatt nem tud indulni, ahogy már a riói résztvevőnek számító Pars Krisztián sem. Egy picit kijavítom magamat, kedves nézők, azért bárki nem tudja megdobni ezt az olimpiai kvalifikációs szintet, de hogyha az órára pislantok, mi aki nagyon siet, az odaérhet a sugárutra, mert 18 óra 45 perckor kezdődött a diszkoszvetés, tehát egy kis atlétikát még akár lehet a mai napon nézni. Sorsolás viszont ma még nem lesz, ugye a második fordulón vagyunk túl, viszont a jövő hétvégén akkor ígérhetem, hogy kisorsoljuk ezt a három autogramkártyát, gyorsan megmutatnám, tehát Király, Stíber és Guzmics által dedikált kártyákról van szó.
úgyhogy aki még a következő adásunkban küld SMS-t, akár meg is nyerheti ezeket az autogramkártyákat. Én a mai napra kollégáim nevében is köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket itt a Szombathelyi Televízióban. Hamarosan a híradó ismétlése következik majd. Tartsanak továbbra is velünk, viszontlátásra!